Most egy olyan vers következik, illetve dal, amit együtt fogunk énekelni. Jó? Tamás fogja ezt levezényelni, Szabó Lőrinc a költő, de alapvetően egy olyan népdalnak az alapja lesz, amit szerintem mindenki ismerni fog. Kicsi vagyok én, majd megnövök én, aztán nőre vagy kettőre legény leszek én. Kicsi vagyok én, majd megnövök én, apámnál is, anyámnál is nagyon leszek én. Ezt a szöveget ismeritek? Nagyon jó, egy kicsit másik dallammal fogjuk énekelni, mint ahogy azt mi is gyerekkorunkban tanultuk, mert hogy szintén Erdély országban imígyen éneklik. Először megmutatjuk nektek, aztán közösen fogjuk énekelni, meg fogjuk tanítani nektek. Na hát, nézzük most, képzeljük el magunkat valamelyik sztárműsorban, a televízióban, hangszerekkel fogunk együtt énekelni, együtt közösen. Nézzük csak, beszámolok, és utána elkezdjük együtt, jó? Hangszerekkel, mindennel együtt. 1, 2, 3, és kicsi vagyok én, majd megveszek én, mint a tüdő, az égon, kitagadok én. Kicsi vagyok én, majd megveszek én, aztán nőre, vagy kettőre, legény leszek én. Na most nézzük, nem ilyen egyszerű, most próbálj meg kicsit gyorsabban. Pillanat, mutatom. Gyorsabban nézzük csak! Kicsi vagyok én, majd megtudok én, mint a tűnő a
majd folytatják. Nézzük csak! Azt mondja, kicsi vagyok én, mint a tüdő a mazékból. Kicsi vagyok én, vesztendőre vagy kettőre. Az a furcsa, hogy itt főleg azt hallottam, hogy nagy lány leszek én. Nincsenek itt fiú? Vannak? Akkor még egyszer nézzük volna, hogy esztendőre vagy kettőre. Fiúk, egy kicsit hangosabban. Férfiak vagyunk, vagy nem? Hát nem. Esztendőre vagy kettőre. Legényi leszek én. Jó lesz, jó lesz. Utoljára próbáljuk meg hangszerekkel együtt. Először hangszerek kezdenek.